Na hát, szevasztok srácok, én Körte vagyok, és ebben a mai videóban folytatni fogjuk a Minecraft Survival-ünket a harmadik résszel. Szóval most ez a Minecraft harmadik része, és szerintem kezdjünk is bele. Szóval először itt haladtam egy kicsit, itt lepakoltam, megcsináltam a háznak az alapját, vagyis a házat. És olyat csináltam ide, hogy nincs még teljesen kész, tehát még üvegdarabok itt kellenek. Szóval meg ide úgy tervezem, hogy üveg jön majd. De itt olyanokat csináltam, hogy például itt megcsináltam az ajtót, és itt ilyen lépcsőzéseket csináltam. Mondjuk azt nem fejeztem be, de akkor így megcsinálom. És itt ki lehet mászni konkrétan az ablakon, vagy hogyha nem akarsz bejönni az bejáraton, akkor itt bemászol. Szóval szerintem nagyon menő, itt lépcsőzünk, meg minden. És akkor most itt én fogok felmenni, vagy én itt fogok felmenni. Shiftelni kell, hogy be tudj menni, nyilván. És itt most folytathatjuk ezt az egészet. Először is aludjunk. De csináltam egy kis nagyon menő asztalt mögé. Vannak a kemencék, most már több van, crafting table, itt több ládát raktam le itt is. És arra lettem figyelmes, hogy vannak itt betolakodók. Mit akarsz te itt? 4 smaragd, egy nyálkadó. Te most ugye szivatsz engem. De Sanyi, te meg ne érj ide, te, barom. Az a baj, a lámákat nem akarom megölni. Hogy nézel te ki? Hát nincs mese, hogyha azt akarom, hogy itt elmenjenek, akkor azt kell csinálnom, meg kell öljem őket, szóval... Először is fel tudom a látószöget. Szóval gyertek ide ti, barmok. Mit szólnál hozzá, hogyha te most eltűnnél az élőkből? Te is először. Először te, azaz. Nagyon jó. Ne köpjél, te, barom. Na mi van? Ha mi van, te? Azaz. Szóval. De legalább most már van lasszunk, szóval. Ezeket nem bányáztam ki, ez itt nem jó. Szóval ezeket itt kibányászom gyors. Ja, meg olyanokat csináltam, hogy növesztettem ide fákat. Tehát, hogy itt most már vannak fák a házam körül, vannak fák, tehát itt egész végig minden fa van. És most mivel homok kell, ezért mehetünk homokot bányászni. Viszont, hogy jobb legyen ez az egész dolog, rakok be egy kis shadert. Mit szólnátok, ha egy Sildur shader lenne, vagy nem tudom. Remélem nem fog kifagyni a Minecraft. Az eléggé jó lenne. Oké. Ja, de most ez nem olyan, hogy benyomod és meg kell... akkor komplementary shader lesz ebből. Hogy átállítja a Sildursra? Nem, komplementary shader. Jézusom. Na, szóval itt vagyunk. Komplementary shaderrel, de ez szerintem eléggé. Fancy. High. High legyen. Ez elég jól néz ki szerintem. Szóval így fogunk játszani, shaderrel, eszembe se jutott, hogy berakjuk valami textúra pak. Nem tudom. Így jó lesz szerintem. Szóval itt bejövünk. Minden 4 oldalán van bejárat. Vagy minek menjünk be? Hát menjünk vizélni. Na mindjárt. Vagy mindegy. Szóval menjünk itt bányászni. Egy kicsi homokot. De menjél már te! Hú, nehéz dolog lesz. Szóval itt elbányásszuk ezeket az egész dolgokat. Amennyi homokot tudok, kibányászunk. De szerintem ennyi bőven elég lesz, szóval
még maradni is fog, az Jézusom, biztos, hogy elég lesz. 30 darab homok biztos, hogy elég lesz. Szóval, menjünk is fel. Ja, és most már van skinem, igen. Menjünk fel ide. Mondom, ide jövünk fel, és akkor most ez az új multifunkcionális kemencénkkel kisütjük itt, meg itt. Ugye nem mondd, hogy elfogyott a szenem, mert megölöm magam. Battal fogunk égetni, akkor úgy látszik. Így, meg így. Nagyon sokáig fog tartani a bot. Már is, Jézus, ennyi ideig bír. Ennyi. 2 kicseszett. Akkor lesz egy ilyen, meg lesz egy ilyen. Please. Ez is csak egyik fog tartani. Bír ki még a 2 XP-el. Hát akkor mehetünk le bányászni szerintem. Szenet. Szóval megyünk is. De most kajával megyünk, szóval így jobb. Szóval mehetünk is bányászni. Itt most igazából az a tervem, hogy lekaftoljuk az első gyémánt cuccunkat, vagy cuccainkat. Mert az, aki nem látta az előző részt, az ott van a csatornám, az be tudja pótolni. Szóval most bányát keresek, amúgy azért futkorászok itt össze-vissza, mint egy kis hülye gyerek, aki meg van bolondulva. Szóval, hát mert mondjuk az is vagyok, de... Szóval... nem látok semmit. Konkrétan semmit nem látok. Nem tudom, hogy melyik szén és melyik nem. Itt látok szenet. Azt hiszem, ez szén. Ugye? Ez szén. Jó, ez szén, oké. Ott már mögötte nincs. Mehetünk vissza a bázisra. Mehetünk vissza, és... Ajjajajajaj. Jó lesz, hogyha valahol itt csinálok. Kicsit kibányáztam, szóval be is jövünk. Ugye egy 10-es skálán értékeljétek a házat, mert szerintem nagyon jó lett. És... mit akartam craftolni? Ja, ki akartam égetni a... dolgokat. És addig lekraftoljuk itt a gyémánt cuccunkat. Gyémánt csákányt akarok először is. Érdekel a bot, amit sikeresen elégettünk. Akkor mehetek le fát bányászni. Nagyon jó. Imádom. Imádom a Minecraftot. Gyönyörű, szép játék. És konkrétan kibányászom azokat, amiket ülte. De most már... visszarakom, így jó lesz. Jó van az úgy, mindegy. El is vehetjük, mert ide még nem kell, vagy már nem kell. Bam, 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 bam. És bam, bam. És tökéletesen maradt 4 üvegünk. Bam. Gyémánt, igen. Szóval ennyi gyémántot craftolunk, hogyha ez nem lesz elég, akkor jó van. De ez biztos, hogy elég lesz szerintem, szóval először is gyémánt csákány. Ne követetek meg, oké.
Nem tudom, legyen mondjuk gyémántkard, és... De... Lehet, hogy ezt az 5 gyémántot meghagyom későbbre. Szóval így. Egyelőre jók vagyunk, kész a ház. Én egy mekkora fogyatékos... Úristenem. Oké. Akkor mehetünk le még homokot bányászni, mert miért ne? Azt akarja a jóisten is. Akkor mégis kelleni fog. Azt hittem, hogy nem fog kelleni, de mégis fog. Jajajajajajaj. Ajaj. Ajaj. Várjátok, fel kell szedjem. Nem tudom, hogy elég lesz-e. Valószínűleg nem, de... Amúgy tudjátok, mit akarok? Hogy itt a házamat így telerakom lombokkal, és akkor az olyan jól néz neki szerintem. Itt kiégtek. Én is kiégtem most. Oké, köszönjük. 12 darab. És pont 2 sor kijött. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8-szor. 48 Jézus. De már melyik mehetek szenetbányát? Jó, most okos leszek, most viszek fákját. Most. Honnan szedjek fákját? Honnan? Da. Istenem. És itt van a szemem előtt a kicseszett szén. Itt. Jézusom, de hülye vagyok. Gyönyörű. Oké. És már van fákja. Legalább. Hű, te! Hogy lehetek ennyire retardált? Jézus atyám! Hogy lehetek ilyen retardált? De miért? Mert ki? Nincs más ilyen retardált ember, mint én. Nem létezik. Nem. Hallod? Kinyitom 86-szor a ládát, és nem látom, hogy ott van legelől a Jézusom. Ez meg fog maradni bennem, az biztos. Ez nagyon jó volt. Na, nézzük, hogy van. Bem. 12, akkor ezt megvárjuk, meg ez kiégett, pont úgy, mint én. De most mehetek még egyet többet szedni, hogy szimmetrikus legyen. Gyönyörűen szépen, mert én úgy szeretek minden dolgot, hogyha szimmetrikus. Ezt kibányásszuk, nagyon jó. Én ilyen szimmetrikus mániás vagyok, amúgy nekem minden szimmetrikusnak kell lenni.
Igen. Igen. 12, jöhet még egy sor. Jöhetne még egy sor. Jó, így. Én ezt nem akarom elhinni. Ez egyszerűen nem hiszem el. Üveg és üveg. És mehetünk még bányászni. Tudom. Ja, de várjál, hát én letettem üveget, hogy még marad, nem? De. Akkor... következő sort tudunk építeni. Most könyörgöm, ne nézzem el. Jó. És mehetünk. Szerintetek milyen így jobb shader? Hát szerintem nyilván jobb, de írjátok le kommentbe, hogy jobban tetszik. Arra. Ezeket a homokokat még így gyönyörűen kibányásszuk. Szóval itt meg is van 41 homok. 41 darab gyönyörű kis homok. De most már nincsen se nem szenem, tényleg. Akkor mehetünk bányára. Jézusom. Mire vállalkoztam? Igen. Jönő szép, mit akarsz? Most már új a kardom. Friss, éles. Ide jövünk. És nincsen. Ide jövünk. Mondom, ide jövünk, és nincsen. Ide jövünk. Itt sincsen, de itt van. Itt már biztos, hogy kell lennie. Na, mondtam én a játéknak, egyből meghallott a játék. És már milyen gyorsan bányásszuk amúgy gyémántcsákánnyal. Na, most már nem lesz hiányunk szénből. És... mehetünk is fel. Most honnan jöttem? Ja, innen fentről van valami blokkom. Oké, az a zúzott kő. Most ide feljövünk. Hol a házam? Ott a házam. Gyönyörű, szép. Mit akarsz te, barom? Na. Fabada! Fab, dib, bab, dud, di. Ja, így is be lehet menni. Sokkal könnyebben. Így bemész. És a 41-nek nincsen fele. Nagyon jó. És... itt csak chillezünk. Most már csak 3 sor kell. Tehát 24 darab homok. Itt van 4. Tehát itt van még egy sor.
most már csak 12 homok kell, addig várakozhatunk. Jaj, de nekünk aludni kéne. Már előbb itt volt az ágyam, és már megszoktam. Na, gyönyörű szép reggelt kívánok minden. Jézusom, a retinámba éget a nap. Itt direkt így csináltam ilyen csapóajtós díszítést amúgy. Ide rakod, akkor így fel tudja, hogy ne legyen. Úgyhogy itt lógnak a blokkok, vagy semmi nincs ott az ajtó felett. Oh, kész van! Kivesszük, letesszük ide a szétszekhez, vagy hova. Itt, bem, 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 bem. Elrendezem itt a dolgokat gyönyörű szépen. Pókszem. Bem, bem. Bem, bem, ide, bem. Nem, ez kell még, bem. És bem. Bem. Hova tettem a bemt? Itt van a bem. Bem. Hol van a bem? Bem. Igen. Bem, bem. És ez pedig így bem. És kész van a ház valamennyire. Ha nem fogjuk módosítani, amennyire kész van. És szerintem amondó vagyok, hogy menjünk bányászni. Vagy nem is tudom. Igazából elmehetünk felfedezni, vagy bányászni. Vagy bányát felfedezni. Szóval ha meghalunk, az nagyon jó lenne. Tökre örülünk. Szevasz! Le lehetne, hogy inkább kaját kéne sütni előbb? Nem tudom, a 2 tojást, lasszót, 2 bocit kell hozni. Nem. Azt jól látom ott, hogy ez egy dzsungel. Kell hozzam a lasszomat, várjál. Haza kell menjek. Kell hozzak állatokat. Craftolnom kell milyen kerítést, hogy be tudjam hozni az állatokat majd, és mehet a dzsungelbe. Itt egy akáció, vagyis ott meg a másik felén egy dzsungel. Hát tökéletes spawn. Itt meg a házam. Szerintetek amúgy hogy néz ki? Szerintem amúgy jó lett ahhoz képest, hogy milyen nagyon szar építész vagyok. Szóval várj, így kell, hogy nem, basszus. Először ezt nyitod és így. Jó. Lasszó, bem. Az ott egy csirke? Azt hittem az ágyamra, hogy egy csirke. Szóval így. És hogy kell kerítést csinálni? Mondok. Ja, bot is kell hozzá, jó.
Igen. Nézzük, hogy ez egy kis szaporító helységre elég lesz-e. Lemegyünk, és megnézzük, hogy hova tudnánk csinálni egy szaporító helységet. Hát igazából itt lehetne egy. Nem lesz a legnagyobb, de legalább valami lesz. Még kell vágni fát. Szóval ide gyönyörű szépen ide jövünk, és vágunk egy kicsi, nagyon-nagyon kicsi fát. Bem, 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 bem. Ja, itt robbant a creeper, itt döglettem meg. Mondom, jó. Mehetünk vissza. Igen. Nagyon jó, most nem is zárom be inkább. Szóval... 9 tölgyfakerítést tudtam még csinálni. Tehát az azt jelenti, hogy egy kicsit még ki tudom bővíteni. Ha le tudok valamennyit még rakni. Egyáltalán, ja. És pont ki... Látjátok ezt a géniuszt, aki itt van előttetek, akit néztek? Szóval... Mehetünk is vissza a bocikhoz, meg a te, meg minden. Először is hozunk egy... Mit tudom én, legyen 2 tehén. Legyen egy, legyen ez. Gyere velem, te, Sanyi. Gyere. Te, barom, te. Gyere velem. Megyünk az új otthonodba. Gyere. Elszakadt? Te barom, basszus, gyere. Menjél már innen. Igen. Gyere fel, te hülye gyerek. Gyere, gyere, nagyon okos vagy. Csúcsú. Gyere. Gyere be velem. Itt jobb lesz az otthonod. Egy kis csirke! Jaj, de cukor van. Na, hagyjál békén. És most lehet azt csinálni, hogy kajára kell vadászunk, nyilván. Hogy azon gondolkozok, hogy most csináljunk kaját, és a következő részben menjünk el felfedezni. Lehet, hogy az lesz, hogy most kaját csinálunk, és következő részben elmegyünk. Megpróbálom holnap megcsinálni, ugyanis hétfőn már utazunk. Szóval egész hétig nem lesz videó. Hétfőn, amikor már megyek iskolába remélhetőleg, akkor már minden tökéletes lesz. Akkor majd tudok új videót csinálni nektek.
akkor most bocit vadászunk, meg kaját. Hazamegyek, és ennyi. Szóval, bem. Tojtál is nekem, köszönöm. Igen, nagyon jó. Tökre örülök neki, hogy menj! Mit akarsz te? Nyúlgaképű te. Milyen realisztikusan úszik ez a karakter. Igen. Bem. És akkor van 3 fajta, tehát ezt 3-ra osszuk. Ide jön egy, ide meg egy ilyen. Ide jön ez, ide meg ez, és ide meg ez. Na hát, ez ilyen kis rövidebb Minecraft videó volt, de most ez ennyi lett volna. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel, ugyanis ez egy visszajelzés nekem, hogy folytassam ezt az egészet. Viszont köszönöm szépen, hogy velem tartottatok. Én Körte voltam. Szevasztok!